Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Kalocsa Televízió híradóját látják 2018. szeptember 3-án, este fél 8-kor. Készen a tanévkezdésre. Városunkban nem okoz problémát a pedagógus hiány. Vadászati évadnyitó. Ludas szálláson tartottak érseki szentmisét. Programok az egészség és a környezetvédelem jegyében. Ősz az Ökopontban. A kalocsai iskolák felkészültek a tanévkezdésre. Erről Simon Zoltán képviselő tájékoztatott a legutóbbi képviselőtestületi ülésen, ahol elhangzott, városunkban nem okoz gondot a pedagógus hiány. Becsöngettek. Szeptember első hétfőjével kezdetét vette a 2018-2019-es tanév, mely napra a kalocsai oktatási intézmények több mint két hete készülnek. Erről Simon Zoltán képviselő a legutóbbi testületi ülésen is beszámolt, elsőként a pedagógus hiányt kiemelve. Azt halljuk, hogy pedagógus hiány van, és problémát jelent a szaktanárok munkába állítása. Hála Isten, ez Kalocsán nem így van, de egyébként országosan sem olyan rossz a helyzet, mint ahogy néhány média ezt közli. Kalocsán kifejezetten jó a helyzet. Hiszen városunkban minden szaktárgyat szaktanár tanít, hangsúlyozta a képviselő. Továbbá az intézmények összefogása is segíti az esetleges nehézségek megoldását, ugyanis a városi iskolák közt áttanítások is vannak. Ez egy speciális dolog, mert vannak olyan szaktárgyak, aminek az óraszáma kevesebb, és egy kis iskola nem tudja biztosítani egy pedagógusnak a teljes óraszámát. Ez viszont jól jön egy másik iskolának, és így az áttanítások révén a szakos ellátottságot teljesnek, 100%-osnak mondhatjuk. A képviselő felhívta a figyelmet továbbá, hogy idén már 9. osztályig vehetik igénybe a tanulók az ingyenes tankönyv lehetőségét. Továbbá szót ejtett a felnőtt oktatásról is, melyben városunk iskolái szintén élen járnak. Akár az önkormányzat is fordulhat a szakképzési centrum felé. Bizonyos hiány szakmák képzésének az igényével, és amennyiben 8 fő jelentkező van, abban az esetben a felnőtt oktatás megtörténik. De itt az idegenforgalomtól kezdve az ipari szakmákon, vendéglátóipari és egészségügyi hiány szakmákon keresztül nagyon sokféle képzés indul. Végezetül Simon Zoltán két nyertes pályázatról is beszámolt. Az egyik a Bajai Szakképzési Centrum által elnyert támogatás, mely fejlesztés a mai napon kezdődik, és melynek köszönhetően 183 millió forint jut a kalocsai iskoláknak. A másikról hamarosan a tankerületi igazgató tájékoztatja majd a lakosságot. Szeptember 1-én a kápolna újraszentelésének évfordulóján tartottak búcsúi szentmisét Ludas szálláson. Az istentisztelet egyben vadászati évadnyitó és a teremtett világ ima napja is volt. Vadászkürt szóval vette kezdetét a búcsúi szentmise a Kalocsa szomszédságában fekvő Ludas szálláson. A település határában fekvő kis kápolnát Isten szerető emberek emelték 1887-ben, de az elköltözések után a gazdátalanság és az idő romba döntötte. 2007-ben Tóth Kálmán vadász újította fel, melyet követően a templomot az érsek újra szentelte. A szentelést minden évben megünneplik, hagyományosan szeptember első szombatján, hiszen ez egyben a vadászati szezonnyitó is. Az idei esemény házigazdája Mészáros István, kanonok prépost volt, aki az ünnep kezdetén köszöntötte a megjelenteket, és méltatta az összejövetel jelentőségét. Közös erőfeszítés és ünnep, sokak áldozata és munkája van abban, hogy idén 12. alkalommal gyűlünk össze, e köré a kápolna köré, a Farmer Vadásztársaság területén. Köszönettel tartozunk azoknak, akik önzetlenül, lehetőségeikhez mérten áldozatot hoznak a mai ünnepi alkalom nívós lebonyolítása érdekében. A búcsúi szentmisét, vadászati évadnyitót, valamint a teremtett világ védelmének ima napját dr. Bábel Balázs, Kalocsa Kecskeméti érsek celebrálta.
Prédikációjában felhívta a figyelmet arra az ellentmondásos helyzetre, mely a teremtett világ védelme, valamint a jelenlegi kényelmes életünk közt húzódik. Hiába mondunk mi szlogeneket, gondolkodj globálisan, cselekedj lokálisan, átfogó ökológiai szemléletre tanítsuk a gyerekeket, ugyanakkor azt tapasztaljuk, hogy még a legbölcsebbek se tudják sokszor, hogy mit csináljanak. Mondhatnánk azt a Jelenések könyve megállapításával, hogy ide bölcsességgel párosult ész kellene. Az ünnepség végén a szokás szerint egy hatalmas szarvas bikát helyeztek a kápolna elé, és csendült fel a magyar mellett a vadász himnusz egyaránt. Mint a családi tűzhely, mint hitem s hazám, hozzájuk húz a vágyom magányos éjszakán. Szeptember 3-ával megkezdődött a 2018-2019-es nevelési év, így a gyermekek számára a közösségi lét is, melynek nehézségeire, veszélyeire érdemes időben felkészíteni a csemetéket. A nyári szünetben optimális esetben a gyermekek azokkal tartották a kapcsolatot, akikkel jól érezték magukat, akikkel hosszabb ideje barátkoztak, és akiket a szülők is ismernek. Az iskola kezdetével ez is megváltozik, hiszen nem csak osztálytársaikkal töltenek 5-6 órát, hanem az iskola tágabb közösségével is. Mindenhol előfordulnak olyan tanulók, akik rávehető kisebb-nagyobb csinytevésekre, és mindig vannak olyan gyerekek, akik célpontjai ezeknek a csinytevéseknek. Ezek lehetnek kisebb és nagyobb dolgok is. A fontos az, hogy merjen a gyerek erről otthon beszélni, hogyha bármiféle sérelem éri. Nyilván az iskolára is igaz, az osztályfőnököt meg lehet keresni, meg is kell keresni, ha bármi probléma adódik, de a szülők viszont figyeljenek a gyerekeikre, mert ha bármi sérelem éri, a gyerek viselkedése meg fog változni. Tehát, ha a gyermekek viselkedése megváltozik, feltűnően zárkózottá válik, mindenképpen fel kell tárni ennek okát. Merni kell róla beszélni, és a szülők kérdezgessék, és ne hagyják békén addig, amíg el nem mondja, hogy mi a problémája. Hiszen van erre segítség, azért vannak az iskolarendőrök, azért vannak a DADA oktatók, illetve ellenszeroktatók, hogy ők majd el fogják dönteni, hogy szükség van-e rendőri segítségre, illetve megoldható másképpen is a probléma. Problémát okozhatnak azok az értéktárgyak is, amiket fölöslegesen funkció nélkül visznek magukkal a gyerekek az iskolákba, óvodákba, hiszen ezekkel is mások célpontjává válhatnak. Valóban a tapasztalat az, hogy szeretik egymásnak megmutogatni, hogy milyen értéktárgyakra tettek szert mondjuk a nyári szünet ideje alatt, de azt szeretnénk inkább, és azt gondolom, hogy az iskola is azt szeretné, hogyha ezeket nem vinnék be az osztálytermekbe, meg egyáltalán az iskolában sem. Amire ott nincsen szükség, azt nem kell oda elvinni, mert nem biztos, hogy az a gyerek fogja hazavinni, aki oda elvitte. Inkább más alkalmat keressünk arra, hogy megmutogassák a barátaiknak ezeket a dolgokat. Változatos programokkal várják az érdeklődőket ősszel is az Ökopontba. A szervezők mindenkire gondoltak, kicsikre, nagyokra, sportolni és kreatívkodni vágyókra egyaránt. A nyári szünidő után meg annyi programot kínálnak az őszi hónapokra a városi intézmények, köztük a Kalocsai Ökopont is. Elsőnek a Földön Futókkal együtt szervezünk egy futást itt az Ökopontban, ez pontosan szeptember 21-től 22-ig lesz. És tervezünk még szeptemberben egy nagyon fontos eseményt, bízunk benne, hogy nagyon sikeres is lesz. Ez szeptember 29-én lesz, délután 2 órától itt az Ökopontban. Ez a program az Itt van az ősz, itt van újra címet kapta, hiszen többek közt a természet őszi kincsei is felhasználásra kerülnek ezen a napon. Olyan kézműveseket hívtunk ide, akik természetes anyagból állítanak elő tárgyakat, illetve meg lehet munkájukat tekinteni, és mindenkinek ezt ki lehet próbálni. Tehát aki kedvet kap ehhez, nyugodtan kérdezhet a kézművesektől, és be is lehet kapcsolódni hozzájuk az alkotásokban. Hát bízunk benne, hogy nagy sikere lesz. Az érdeklődők itt kipróbálhatják a nemezelést, a gyöngyfűzést,
és újrahasznosított papírból a kosárfonást is. Kiegészítő programnak még itt lesz a népi fajáték, és henna és arcfestéssel várjuk még a gyerekeket. Fontos, hogy ingyenes lesz a program, tehát minden program, ami lesz, tehát az arcfestéstől kezdve minden ingyenes lesz. És mint megtudtuk, a folytatásban októberben sem lesz hiány a különböző rendezvényekből. Kezdetnek 6-án egy gyalogtúrára invitálják az érdeklődőket. Szeretnénk egy gyalogtúrát szervezni Homokmégyre, ki a vadászházhoz. A vadászháznál várnak minket pogácsával, teával, illetve majd a vadászok. A vadásztársaság elnöke Rigó Ferenc és Agócs Péter fog minket fogadni, és ott lesz az ösvényen, a tanösvényen egy gyalogtúra, illetve majd kivisznek minket a határban vadászlesre. Október 13-án délután 14 órától pedig egy bababőrzek kerül megszervezésre az ökopontban, ahová már most jelentkezhetnek azok, akik árusítani szeretnének. Novemberben még lesz egyetlen egy kiállításunk, az egy szalmafonó hölgy fog ideérkezni hozzánk, pontosan Ágas egyházáról, Csáki Ildikó, és ő fogja bemutatni, tehát egy kiállítása lesz itt nálunk, és ő fog tartani még 4 órában egy foglalkozást itt bárkinek a részére, ugyanúgy ingyenes lesz ez a program is. Közel másfél hónapja került egy időjárás állomás a Szelédi tó partjára, melyet a Dunapatai Önkormányzat önerőből valósított meg. Azóta az internet segítségével bárki tájékozódhat az üdülő terület időjárásáról és a vízminőségéről. Többféle adatot közöl a műszer, így a hőmérsékletet, a szél erősségét és irányát, a légnyomást, a relatív páratartalmat, amit az Országos Meteorológiai Szolgálat honlapján is láthatunk. Egyre hektikusabbá válik ugye Magyarország egy európai időjárása, így ez azért valamilyen szinten a szelédi tó tekintetében is begyűrűzik, és a biztonság miatt nagyon fontosnak tartottuk, hogy ez az időjárás előjelző állomás szeléden fölépüljön, és így az országos előjelzés figyelembe vételével a helyi sajátosságokat gyakorlatilag az itt nyaralóknak, itt üdülőknek ugye biztosítani tudjuk. Ez egy óriási biztonságot jelentett mind az üdülő tulajdonosoknak, itt nyaralóknak, mind az önkormányzatnak is. Ezen a nyáron többször viharos időjárással kellett szembesülnünk, így a megelőzésre is nagy hangsúlyt lehet fektetni. Ezt is jelzi az állomás. Tudjuk, hogy milyen irányból fúj a szél pontosan, és ez milyen sebességgel jön. Itt igazából a viharok tekintetében fontos ez, hogy tudjuk az ott nyaralókat, üdülőket tájékoztatni, hogy esetleg mi várható, vagy mindenki saját maga, ugye akár a Dunapatai honlapon, akár pedig az OMS honlapján, ugye ha a Dunapatai beírja, akkor ezen adatokat látja, hogy a szelédi állomás mit mér, hiszen gyakorlatilag ez ugye egy webrendszer, és igazából ez rögtön föltölti negyed óránként az adatokat a honlapra, és onnan ezen adatok ugye leolvashatóak mindenki részére. Aki kilátogatott az elmúlt hetekben a szelídi tóhoz, igazán kellemesen tölthette az idejét. Az idei évben nem kellett semmi szintű beavatkozást végeznünk a tó tekintetében, a hektikus időjárás ellenére sem. Úgyhogy azt tudjuk ismételni csak, hogy a szelídi tó vize kiváló, hiszen a 3 mérés IMTS részéről megtörtént, mind a 3-szor kiváló eredményt értünk el, és kiváló vízminőséggel várjuk továbbra is az ide látogató turistákat és vendégeket. Szeptemberben kissé elcsöndesedik Szelíd, de erdei iskolások, horgászok, kirándulók még feltűnnek a tópartján. Az üdülési, pihenési szezon már szinte áprilisban elkezdődik, és akár október végéig, november elejéig, a rossz idő beköszöntéig tart. 20-21-es idegenbeli győzelmet aratott a KKC férfi együttese a Magyar Kupában, a Mecsek Nádasd ellen. A nagyüzem ezzel hivatalosan is megkezdődött Kolicsi játékosai számára. Egy nehéz felkészülés után egy küzdelmes és szoros mérkőzésen sikerült Kolics együttesének legyőznie a Mecsek Nádasd gárdáját. Úgy látszik, hogy erre a mérkőzésre mindenki összeszedte magát. Legelső sorban a védekezésünk volt fantasztikus, főleg az első fél időben, amihez még a kapust is hozzájárult a teljesítményével. A második fél időbe és a végjátékba nagyon taktikusan játszottunk. Bejött az a húzásunk, hogy 7-6 ellen megtámadtuk őket az emberfogásra. Rosszul reagált az ellenfél a szvétekről,
nem mozdul el a védője, ezért 6-5 ellen a vonalon sikeresek tudtunk lenni. Az edző szerint is fantasztikus eredménynek számít a vasárnapi mérkőzés, amiből a jövőre nézve táplálkozhatnak is a játékosok, azonban hozzátette, hogy a további sikerekre kizárólag csak kemény munkával tehetnek szert. Szezonkezdésre egyébként nem történt változás a csapat összetételében. A csapat és a vezetőség úgy döntött, hogy megpróbáljuk továbbvinni az elmúlt évben megkezdett fiatalitást. A Raulnak, a Ruminak, a Baksának és a többieknek kell majd helyt állni. A csapat szurkolótáborának lelkesedése sem hagyott alább, így most is szép számmal kísérték el a Kalocsai Kézilabda Klub együttesét. Nagyon szépen köszönjük, szinte csak a mi szurkolóink hangját lehetett hallani. Az ilyen buzdítás az fél siker. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Ne feledjék, adásainkat addig is visszanézhetik weboldalunkon, a kalocsatv.hu-n. További szép estét, kellemes televíziózást, viszontlátásra!